Kecskemét Kertvárosi részén vagyunk, a Bacsi közben. Egy 192 négyzetméteres ingatlanban járunk, ami igényes. 1998-ban épült. 2 épületből áll, most a nagyban vagyunk, a földszinten, és a földszinten található egy mosókonyha, illetve fürdőhelységnek is megfelel. Felmegyek az emeletre, ez itt a közlekedő rész. Márvány lépcsőn megyünk fel, részkorláttal, igényesen, bőrtapétával behúzott falak. Most, ahogy felértünk az emeletre, az ebédlő rész található jobbra, és ebből nyílik a főzőfülke. Ezen belül található egy kamra, illetve egy spájz. Köszönöm. Itt az ebédlővel szemben egy nappali található. Az ebédlőt díszíti még egy kandalló is, ami még használva sem volt, márványozott. Ahogy a folyosón haladunk tovább, itt találjuk balra a fürdőt. Ezen kívül 3 szoba található még az emeleten. Gardróbszekrényen megoldott 2 szoba helyiség. És még egy WC található itt a felső szinten. Egy beépített gardróbszekrényen mellette. Lemegyünk újra, és a kertben, amit parkosított, kimegyünk, és a külső terasz található, ami nagyon tágas. Itt pedig az elektromos kapu van a kocsibeállón, ahol 2 autó feletten, illetve majdnem 3 autó is elfér. Szemben az udvaron van egy dupla szanetlés kocsibeállási lehetőség, egy kőgrill, kerti lámpák, kicsi kis tavacska, majd kapcsolom én most már. A pince lejáróba megyünk, ez is teljesen fedett, úgyhogy csapadékmentes télen-nyáron. Lent a pincében található rögtön egy nagyon száraz a pince, itt van rögtön egy kis pakolós rész, és ahogy meg tovább megyünk befelé, ott található a kazán. Ez biztosítja a ház melegvizét és fűtését. Vissza, ahogy felmegyünk, a terepterülettel
négyzetméter. Ismét láthatjuk a nagyon szépen parkosított, és most bemegyünk az ingatlanhoz tartozó üzlethelyiségbe is. Ami 60 négyzetméternél is egy kicsit több. Rögtön először egy kis kamra található. Ezen belül pedig a szociális helysége. Igényesen, ez teljesen újjáépített épület, teljesen külön kazánnal és villany lehetőséggel. Úgyhogy még ki is adható, illetve külön üzemeltethető a lakáson kívül. Ez valamikor rendezvényterenként is működött, úgyhogy nagyon igényes, a világítását is mutatom. A pult, illetve konyha része is gyönyörű, igényes. Ha már dupla luxus komfortos zónában található ingatlan, igényes, ajánlanám. Családok részére, akik esetleg rendelőintézetnek, illetve üzlethelyiségnek, képtárnak, bárminek használhatják. Olyan minőségben van elkészítve, felépítve.